La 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 la. Ha megéhezem, többnyire almát eszem, ez a legegyszerűbb. Egészséges is. Megtudom az Alma című Grillus Vilmos dalt. Utcazenész mit tegyen? Teljesen egyszerű, környezettudatos táplálkozás. Füstölt sajtos croissant. A szlovák vendégek egy Táncolj Vikrucaj című szlovák népdalt kaptak ajándékba, meg is köszönték, talán visszafelé dobni is fognak. Hát innen már nem jön több vendég. Na, jött két szerencsétlen turista, kereste a csoportot, de én nem tudok angolul. És én megmondtam nekik, hogy onnan jöttem. Erre elmentek arra. Fogalmam sincs, hogy hol a csoportjuk. Szegények. Aha. Mit hittél, hogy ők mit mondanak? Hát, hogy honnan jöttél? Mondtam, honnan jöttem. De hát láthatták ők is, hiszen ott voltak. Hát, kell tanulni angolul. Ennyit megérdemelnek. Mindig a legjavát adják. Magyarul mondtam nekik. Mondtam nekik, hogy itt a csoport, és integettek, hogy köszönjük szépen. Aha. Nyilván héberül integettek, mert honnan jöttek Izraelből. Nagyon kell figyelni. Ott a két hölgy, aki eltévedt. Mennek a csoportjuk után. Minden jó, ha a vége jó. Rohanok vissza a másik helyre, mert innen már nem jön több vendég. Okay. Ennyi volt. Okay.